Amman, a mondák szerint 7 dombra épült város, a föld legrégebb óta lakott települései közé tartozik. Jordánia fővárosa egy 4 milliós kaotikus metropolisz. Itt az Citadel a legmagasabb pontja. Biztos nagyon finomak amúgy, fokhagyma. Ezek valószínűleg élénk színekkel voltak annó festve. You want to come to my house together? Really? Mennyit fizettél, mondd négyünknek? A sok kaja. Annyian megnéztek, annyian rám tudatos rám, hogy hihetetlen. Rám nem hiszem. Most este 5 óra van itt Ammanba, Jordánia a fővárosába, és most indultunk el egy kicsit, amikor egy kicsit lehűlt a levegő. Ó, cicó! Szia! Itt mi pont a központban lakunk egyébként, itt béreltünk egy Airbnb-t, ami nem is volt sok, mert hogy 3 szoba van, és szerintem vagy 80 simán elférnénk, de csak 4-en vagyunk, és ez volt 60 euró. Igen. 60 euró, és az egész apartman, ami ilyen kis, pont itt mellette kaptunk is parkolót, és ilyen nagyon-nagyon süt a nap, és most megyünk a teendőket, ugye első nap el kell végezni, vettünk egy SIM-kártyát a reptéren, az Orange-tól, igen, az volt, jó, mennyi cicó, ó Istenem, milyen szép vagy, szia. Ja, nagyon sok itt a cica. Igen, vettünk a reptéren az Orange-tól egy 10 gigát 10 jordán dinárért, ami nem olyan vészes, de szerintem a városban kapunk olcsóbban is, vagy a bazárban, vagy valahol általában olcsóbbak. Most pedig megyünk egy Abu Shaik nevű váltóba, ott lehet a legjobb árfolyamon váltani, és átváltjuk a nagy címletű dollárunkat hái dinárra, jordán dinárra. Így éri meg a legjobban készpénzzel fizetni. Nagyon kis hangulatos vagyunk a downtownban, amúgy itt lakunk. Egy csomó kávézó van, mi is egyet kávéztünk, mielőtt eljöttünk. Nagyon édi. És megyünk, vádunk pénzt, mert anélkül nem igazán tudunk vásárolni, csak Revoluta vásároltunk eddig. De most már azért a bazárba kellene. A kezdés már itt nagyobb hangzavar lenne, de jövünk le szerintem a főútra. Fönt laktunk mi. Csendes volt, amúgy nem volt semmi baj. De itt aztán nagyon tudálnak. Nagyon tudálnak. Mondom, a boltok, minden. No. A helyi öltözőtek nagyon szépek amúgy. És tele van bolttal, mindenfélét lehet kapni, ugye? Még ez nem is a bazár, ezek csak a rendes boltok. Szerintem. Még nem a bazárban vagyunk, de már most 5 órakor is olyan élet van itt, hogy hihetetlen. És már olyan meleg szerencsét, kicsit fúj a szél. De nagyon dudálnak helyébe. Nagyon szépek. Romania. Thank you. Hello. Hi. Where are you from? Mindenki kérdezi, hogy honnan hoppá. Felejtettem, hogy nem szabad kezet fogni. Hirtelennyével. Hát azért nem, inkább nem. Hogy tele van. Igen, az fontos, hogy a nőket nem nagyon szabad videózni, erre kellene vigyázni, nem szeretik, hogyha az ő nőiket videózzák. Nagyon sok ilyen bolt van. Excuse me, lady, welcome. Thank you. Mindenféle fejdíszek, bizsuk, hát itt aztán esteinben vásárolok, van amiből válogatni. Sálak, akarok ilyen sálat venni majd, ilyen vékonyat. Kis kabátkák 5 jordán dinár. Ami nem is sok amúgy ezekért a puffos kabátkákért. Igen, 5. Látod, de biztos igazi. De nem sok. Akarok venni ilyen vékony sálacskát. Jó, ezek a nettecskék milyen jók. Olyan szépek, de szerintem egy másik ilyen esküvőre valós, amelyik ilyen fehér. Van a régi fajta, amiért kevesebbet adnak ezért, mint az újért. Ezért adnak 0,7. Mennyit? 0,708-at, és ezért 0,7-at csak. Igen, ez a régebbi, mi se tettük. Vasztunk elég sokat. Na, akkor a 600 dollárra 421 jordán dinárt kaptunk. Milyen szép a pénzük egyébként, annyira színesek. Olyan más, mint a miénkek. Nagyon szép. És mi ennek a váltónak a neve? Abu Shaik. Itt van a központban, a downtownban. És madár ide a Poznára fel van téve. A nagy kavalkádban. Bambuszadon 5 dollár csáva. A cukornád, nem? Lehet, hogy cukornád. Abból szoktak csinálni ilyen levet cukornádból. Kis teácska,
keserű, nagyon keserű tea. Ott meg a bazár. A te olyan, mint a törököknél, nem keserű. Jó. Mennyit fizettél, mondd el, négyünknek? Ez a sok kaja. 7 És dinár. egy tea. Még egyszer? 642, az mennyi? Az 8 euró 8 euró. kb. Így kell spórolni. Tudtam rá, hogy olcsó lesz, de hogy Tehát 7 Jordan dinári, négyen Mi vacsoráztunk. 850-et adtunk össze, úgyhogy valamit kiadtok, de hát Ezek a zöldségek komplimenterik voltak, a pita is, és akkor azokért kellett csak fizetni is, a teáért gondolom. Lehet, a tea is komplimenteri volt amúgy. Ez az amúgy. Az sem. Itt bárhol lehet ülni, bent is van mosdó, van bent szappan, minden. Itt a nagy kavalkádban van. És nagyon finom, amúgy nagyon sok review volt, mert szen azért jöttünk ide. 21 000 review volt és 4,1-es, szóval most már értem, hogy miért, mennyire olcsó. kézzel lábbal kell lenni, úgyhogy európai Igen, de evésmódot félre kell tenni. ezek a tálak, nem tudom mire valók, szerintem valami kaját főznek belőlük, mert ilyen kerámiában vannak. És bent is ezek nagyon szép színűek. Az összi jó. Azt olvastam, hogy a Amman keleti fele itt a dombon túl az már olyan gettósabb, oda nem érdemes főleg esténként egyedül nőként oda menni, de máshol elég érdekes lehet 12 után sétálni, olyan, mintha a Takártitbe sétálnak, kihaltak az utcák, és van szabadságot, mehetsz a már eladsz. Csak nőként egyedül nem éppen a legjobb, de ha nem vagy ilyen kirívóan öltözködve, vagy feszülős ruhákba, akkor oké. Ja, mondd el, mit mondtál, hogy néz ki ez a kilátás innen? A kilátás olyan, mint amikor az ilyen amerikai akciófilmek kezdődnek, és a távcsöves, a sniper jött Irakba vagy Iránba valakit kivégezni, és így reggel szürcseli a kávéját, utána meg megy Tényleg terroristákra amúgy. vadászni. Ezek a fehér épületek. Úgy olvastuk, amúgy láttuk, hogy mindenhol tele van zászlóval, hogy 27-én van nekik a függetlenség napjuk, és arra készül mindenki. Ezért látunk minden egyes rossz és rosszabb autón is tele egy óriási nagy zászlókkal. Majd egyet megpróbálok le videózni, ha sikerül. Az egyik oldala a bontószökemény volt, szét volt törve, a másikon meg egy nagy zászló. Nyomják, nem számít semmi. Nincs itt se törésteszt, se szabvány, kipufogógáz, se semmi. Bármit lehet. Bejöttünk a Grand Mosque-hoz, de itt alig van mozgás. Este 8, igaz hétköznap, de ki van halva az utca. Ki van a király, tanügyminisztérium. De semmi nyüzsgés itt a moszknál. No? Can we go in here? Only here, okay. Thank you. Ez Amman este. Ma ide értünk, ide übereztünk a központba, a downtownba, és nagyon-nagyon zajos. De nagyon magány, nagyon élet van itt, aztán tényleg lehet látni. Megnéztek az utcán azért, mert sok turistát nem láttunk, ezt nem lehet mondani. De van bozár, az biztos. De amúgy annyian megnéztek, annyian rám tudatos ránk, hogy hihetetlen. Hát rám nem hiszem, inkább rátok. Ja. Pedig fel vagyunk költözve, nem is az, de lehet, hogy a hajunk miatt ilyen szűkisebbek, meg itt általában nem lássák ugye a nőknek a haját. Na, de érdekes, hogy nagyon kedvesek, mindenki mosolygott is ránk tudatokból, mosolyogtak, nevettek, minden integettek. Nagyon édeskék. Ott a nagy zászló az autó elején. ID4, kínai piacos ID4 lehet.
A csütörtök, ha jól tudom, igen. Na, tele vannak ilyen szép ruhákkal, de szednél szebbek. Nem, ezeknek is alja kín van, látod? Gyermek, a gyermeknek ki lehet. Nem, vezetőnek kell. Igen. Cukrok, gyümik, van minden, aztán hát bazárban általában mindig van, de nekem az a kedvencem a bazár. It's activated. Yes. This one. Very well. Shukran. Shukran, thank you. Afwan, you want learning Arabic? A little bit. little bit, sure. Salam alaikum, no? We know Yes. shukran. Shukran. Well, thank you. Salam alaikum, hello. Salam. Salam alaikum, hello. But only salam or it's not good? You can, salam. Okay, okay. Walaikum salam. How do you say bye? bye? What? Bye. Bye bye. Okay, See bye you. bye. مع السلامة. Masal. You want to go to Wadi Ram? Yeah, we are going. Yeah, we have a reservation. Wadi Ram it have party. Party. Party? Yes, party. Yes. Where? What kind of? No, not party with. You can drink wine. No. It doesn't matter the drinks. Dance. Dance. Yani something. It's very good. It's Drink is expensive here. I don't have Here? that money. Drink Yes? is not expensive. I saw it's Alcohol is expensive. expensive, I guess, yeah. It's expensive. Yes. Yeah. Yes. I don't have money for that. Poor tourists. Sweet. I know one with pistachio and Yes. honey. I don't know what's the name, but I saw Kunafa. it. And with cheesy kunafa. Yes. I wanna try it. You eat it? No, It but I is- saw it. It's on my bucket list. It's very good. This is my number, okay? I told if you want any help, On WhatsApp. Show us where to have that breakfast you said. you want breakfast. Yeah, here in If you want, come to my house together. Really? No, thank you. No. Shisha. Shisha. You want to drink shisha? No. I have to drive to that sea then. Okay, just a moment. With the shisha. No, normal. No, shisha. No, You don't shisha. need. I cannot drive with shisha. Shisha. After shisha, I'm driving like. Right, left. Yeah. Okay, no problem. Okay. Plus now. Are you happy in Jordan? Yeah. Kicsi babák, jól milyen szépek, annyira színesek. Jól néz ki. Fűszerbolt, van benne minden, gyógynövények, parfüm. 10-kor is énekelnek, imádkoznak. De csak a hangszórókon megy. Igen. De be is mennek. Mindenki megy be. Tele van itt olivabogyóval, mindenféle ilyen elrakott zöldségekkel, ilyen ciklámen színűekkel. Biztos nagyon finomak amúgy, fokhagyma, ilyen valami fűszerezve. Jól néznek ki amúgy. Ilyen a répával töltött olivabogyó. Nem lehet rossz azért. Pici parik. Az áruk, hogy minden kívül, azt nem tudom. Tele van fűszer ilyen kis zacskókban, de nem tudom mik lehetnek azok már. Arabul van minden felírva. Ez a helyi piac inkább datolja. Úgy nézem a datolja, de nem tudom, hogy 1 kiló. Egy. Ó, és egy csomó mag. Hát itt aztán van mag. Mindenféle magok, nagyon sok magot esznek. Igen. Ők sokat esznek. Tészta. Jó reggelt! Ez itt a kilátáskánk reggel. Most ilyen jó csend van amúgy. Reggel, még be vannak zárva a dolgok. Lehet, hogy sok mindent nem nyitnak ilyen korán reggel. De nagyon jó idő van. Úgy. Most megyünk reggelizni, azután ki kell pakolni ugye a szállásra, és úgy gondoltuk, hogy elmegyünk a Citadellára, valahol itt van felettünk. Igen, már az benne valami is a Jordan Pass-ben, amit vettünk, azt megnézzük, és aztán megyünk egy érdekes helyre.
Ára kell számítani. Dim, dom. Régi épületek. Felmásztunk a Citadellához. Ilyen óváros. Elvileg a világ egyik legrégebbi városai közé tartozik, ami még megvan nagyjából egybe. Itt vagyunk a Citadellán. Egyébként az Amman Citadellája a világ egyik legrégebben lakott helye a világon. A Citadella területe már több mint 8000 éve lakott, és régészeti bizonyítékok szerint már a neolitikum idején is éltek itt emberek. Ez a kapu volt, ami összekötte itt a Citadellát, azt írják a mostani nevezett downtownnal, ami ott lent van, ahol mi is voltunk a tegnap este. Itt amúgy látszik ez a Herkulesnek a temploma, és ott volt a bejárata, ilyen körülbelül 4 oszlop lehetett ott a bejáratánál. Itt egyébként a régészek szerint a domb alatt már nagyon régi feltáratlan civilizáció nyomai is rejtőznek, viszont ezek régebbi ilyen teljes városrészek lehettek, amelyeket évszázadokkal ezelőtt valamilyen föld betemetett, és ezt még nem fedezték fel. És amúgy itt a Citadella dombján ciszternák és ilyen esővízgyűjtő rendszerek voltak, mivel a környéken kevés természetes forrás volt, az erdős környezet segítette a víz megtartását a talajban. Bár már csak kőromokat látunk, ezek valószínűleg élénk színekkel voltak annó festve. A római és bizánci birodalomban nagyon gyakori voltak ezek az élénk színek, a piros, kék és az arany motívumok, és mozaikok meg freskókkal voltak tele nagyon valószínűleg. Itt egyébként szeles az idő, Szilvia már 3-szor elhagyta a kalapját. Itt látjátok mögöttem ezt a félsivatagos tájat, ahol ki vannak építkezve, viszont ilyen régészeti kutatások szerint annó az ókorban ezeket a dombokat pisztáciaerdők és tolgyfaerdők borították, tehát nem ilyen kopár volt minden, hanem sokkal sűrűbb és zöldebb volt. Nagyon szeles itt fent a Citadellán, de ugye ez elvárható. Ilyen érdekes videók, ilyen ezüst színűek, nem tudom, hogy mik élnek meg itt ebbe a sivatagos tájok vidékül, de nagyon érdekesek. Van itt egy templom, amiben be lehet menni. Akkor be is menjünk. Nagy vasajtó. A dómot azt újraépítették, látszik, friss a faanyag. Ilyen nagyon sok visszatései van. Ilyen hűvös, és itt bent csiripelnek a madarak. Belegondolni, hogy ezek több ezer éves kövek itt. Jézus is járhatott itt, mert elég közel vagyunk, meg az apostolok, meg ki tudja. Itt ez a Citadella a legmagasabb pontja. Raktak ide kamerákat, meg ilyen korlátot, ami kicsit rontja az összképet nekem, de ez van. 8000 éves romok, meg pár vaskorlát, meg kamera. Nem illik ide. Ez a múzeum sem. De legalább színben passzol. De a barna padok azok nagyon nem passzolnak. Itt több civilizáció nyoma megtalálható egy helyen. A római, a bizánci és az iszlám is. Is.